Karácsonyi készületünk minden évben más. Más élethelyzetben talál ránk. Más dolgok foglalkoztatnak, más örömeink, más nehézségeink vannak. Egy dolog azonban állandó. Egy apró zaj, egy apró nesz, egy alig hallható kopogtatás. A zörej, aminek meghallásához le kell lassítanunk, csendben kell maradnunk. Csak úgy hallhatjuk meg, hogy Jézus kopogtat a szívünkben. Meg akar születni bennünk, az életünk részévé akar válni. Nem erőszakosan, nem tolakodóan, hanem szelíden, szeretettel. Kopogtat. Az ajtón azonban csak belül van kilincs. A mi egyéni döntésünk az, hogy beengedjük-e őt az életünkbe, hogy kinyitjuk-e az ajtót, teret adunk-e neki. Úgy szerette Isten a világot, hogy egyszülött fiát adta érte, hogy aki él, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Krisztus az életünk részévé akar válni. Be akar lépni azon az ajtón. Rajtunk múlik, hogy hogyan készülünk erre. Rohanással, vásárlással, aggodalmaskodással, hogy minden meg lesz-e, vagy pedig imádsággal, jó cselekedetekkel, szentgyónással. Jézus az életünk része akar lenni. Ehhez pedig nekünk is fel kell készülnünk. Nem csak a házainkat, lakásainkat kell kitakarítani, tisztává tenni, hanem a lelkünket, a szívünket is. A karácsonyt megelőző böjti időszak, az advent erről szól. Szertartásainkkal, a rorátemisékkel, a bűnbánatunkkal, a szentgyónásunkkal megtisztítani szívünket, lelkünket. A jó cselekedetek, a rászorulók segítése ebben az időszakban még fontosabbá válik. Szeresd fele barátodat, mint önmagadat. Az adományainkkal szebbé, jobbá varázsolhatjuk fele barátaink karácsonyát. Imádság és jó cselekedet. Két mozgatórugó, de lemondás nélkül nem teljes. Lemondás az ételről, lemondás az élvezetek hajhászásáról. Böjt által válik teljessé a karácsonyi készületünk. Ima, jó tett és lemondás. Ez a három lelki eszköz erősítsen meg bennünket, hogy méltóképpen csatlakozhassunk a pásztorokhoz, a bölcsekhez, és méltón állhassunk meg a betlehemi kisded jászolánál, és így engedjük be szívünkbe a megszületendő kisdedet. Amen.